Üdv mindenkinek! Barum Rally 2026. Azt hiszem, a Barum Rallyt nem kell senkinek bemutatni, hiszen Európa egyik leghíresebb versenye, nagyon kemény pályákon, illetve nagyon kemény ERC mezőnnyel, illetve egy hírhedt cseh mezőnnyel is. A csehek nagyon nagy előnyben vannak ezen a versenyen, és már rögtön itt az elején szeretném megtippelni a verseny győztesét, az pedig Jan Kopecky lesz. Remélem eltaláltam. Igazából nagy kihívója valószínűleg a Suninen lesz, illetve a helyi csehek, Brezsik, Mares. Biztos, hogy nagyon szoros lesz az első 10-15 autó, az másodpercen belül lesz, de most lehet túloztam, de egy 5 és 15 közötti másodperc különbségek lesznek az első napon. Na de nem is szaporítom a szót, menjünk egy kört itt a szervizparkba, aztán pedig elfoglaljuk a helyünket, hiszen kempingezni fogunk a Trojákon, úgyhogy mi a jelentkezem nem sokára onnan is. Megérkeztünk, elfoglaltuk a Trojákon a szállásunkat, meg is mutatom, hogy hogy néz ki. Pazartájon vagyunk. Kis kiszáradt patak. Ez a nappali, meg az érkező. Ő meg ő. Eszemed. Így nem, így is, így már megismernek amúgy. Ott meg egy bajau. Itt meg már készül a pörkölt. Hát a pörkölöd a izét, a faszát. Ne szédülj! Itt az egyik bungaló, itt alszok én is, a Milán. Te melyikbe alszol, Noel? Én abban a zöldben. Ott egy újabb. Itt a szülők. Ott pedig Imi és Anita. Életünk legjobb szállását foglaltuk most le. Holnap, mikor van amúgy a rajt? Nézd meg! Ja. Na mindegy. 7 és 8 között. Nem, 8 és dél között. Reggel 10 óta követünk, este 8-ra ideértünk. Na, úgyhogy a reggel várjuk a kezdést, majd mindjárt jelentkezek. Alszunk egyet, aztán mutatom a versenyt. Barum Rally első napja számunkra. Tegnap már megindult ugye az első gyorsaságival, vagyis a belváros gyorsaságival a verseny. Most van fél 9-9:51-kor fognak itt rajtolni. Ugye a mezőnyt már említettem tegnap, hogy brutál jó mezőny van, és én Kopecky győzelmet várok. Legnagyobb kihívója én szerintem nem a Suninen lesz, hanem a Mavellini. A Suninen ugye magabiztos előnnyel vezeti a bajnokságot, tehát neki most nem nagyon kell megszakadni. Ez az első Barum Rally versenye. Neki igazából pontot kell gyűjteni, hiszen vezeti a bajnokságot, nem nagyon kell feszíteni neki itt a dolgokat. Mavellini pedig még dobogon nem állt idén, viszont Power Stage-eken elég szépen gyűjtögeti a pontokat, nagyon jó tempója van. Tegnap is az első gyorsan jó időt autózott, úgyhogy szerintem ő lesz az egyik legnagyobb kihívója Kopeckynek. Kopecky meg nyilván itt a legnagyobb név, ő a rekorder, ő gyűjtötte eddig a legtöbb Barum Rally győzelmet, és a kérdés, hogy most be fogja gyűjteni újra. Hiába nem megy ERC szezont, a helyismeret az mellette szól, kb. Itt lakik a pályák szélén, úgyhogy ő nagyon képbe van itt a pályákkal. Aztán pedig Márcsik lehet, még sokan őt mondják nagy esélyesnek. Nem indult neki jól a szezon, viszont most a lengyel ERC-n dobogóra állhatott. Barum Rallyn eddig az 5. hely a legjobb neki, úgyhogy az a gyanúm, hogy valószínűleg szeretne most ezen javítani. És mutatom most azt a helyszínt, ahol leszünk. Egy ilyen fémhíd. Ezen át fognak ugratni. Mi oda fogunk felállni a domboldalra. És egy csiki-csukis kanyar. Ma mindjárt megmutatom azt is. Illetve van itt egy nagyon fasz a kis zászló. Na mindjárt mutatom a helyzetet.
ahogy arra számítani lehetett, az első 3 helyet cseh pilóta foglalja el. Jelenleg a Mares vezeti a versenyt, a rohadt darázs. Mares vezet, Kopecky a harmadik, elég szoros az eleje, igaz, ez még csak a harmadik gyors volt, viszont az előző gyorson az első 2 helyezett Kopra ugyanolyan időt ment 12 kilométeren, itt pedig ezen a Trojákon a 25 kilométeres gyorson fél másodperc különbség volt csak az első és a második között, és jön egy autó. Na srácok, lement az első kör. A versenyt vezeti Filip Mares 0,7 másodperccel a Jan Kopecky előtt, harmadik pedig a Brezsik. Sajnos volt egy nagy esés, az ír srác a Citroennel kiesett, a Márcsik pedig egyébként a negyedik. Úgyhogy az első 3 helyet a hazaiak foglalják el, de nyilván még hosszú a verseny, most van még a mai napon 3 darab gyorsasági, holnap pedig még 6 szakasz lesz. Folytatjuk a napot itt tovább a Trojákon. Az első körbe azért hát jobbra számítottam, de ott az a hídas kis bukkanós az tetszett. De most az lesz szerintem, hogy beállunk a híd mögé, aztán megnézzük, hogy onnan mi a helyzet. Az eleje az kegyetlenül elvállalja a hidat, utána a többi azért megfékezi, de az eleje az maximum. Na nézzük, mit mutatnak. Na ezt már szeretem, srácok, ez jó döntés volt itt a híd után megállni. Ez tetszik. Valami volt itt az előbb a Kopeckyvel, mert Zeiss utolérte, nem tudom, hogy mi lehetett, nem láttam az autón semmit, lehet defektet kaptak, azt megálltak kicserélni, vagy megforogtak, nem tudom, hogy utána nézünk. Sajnos kivették etapra ezt a gyorsasági szagaszt, mert a Filip Kóna cél előtt hatalmasat esett. Állítólag a nézőkhöz is közel volt, de elvileg nincsen sérülés. Úgyhogy most nem tudjuk, hogy mi lesz, hogy a cseh bajnok itt most el fogják engedni, vagy sem. Most várunk, aztán meglátjuk, hogy mi lesz. De sajnos olyan Kopecky is kiesett, úgyhogy a tippem az nem jött be.
Egy defektet kaptak, valóban odaverte, és a fékcső problémája van. Sajnos a tipp az nem jött be. A holnapi napot majd a Szemetinen szeretnénk nézni, viszont az az infó van, hogy le van zárva a pálya. És nem nagyon lehet kempingezni, de majd valahogy zsiványba megoldjuk. Maradj velem továbbra is! Semmi újdonság, srácok, ismét top van ezen a versenyen, ezen a szakaszon. Most a cseh bajnokinak hát talán a mezőny fele negyede jött el. Nem tudom, hogy mi történt, de most itt a sportbíró néni azt mondta, hogy lehet, hogy vége a szakasznak. Most már azt mondom, hogy legyen vége, mert már annyi etap volt, hogy elég belőle. Úgyhogy most várunk egy kicsit, aztán nem tudom, hogy mi lesz. De inkább szeretnénk már elfoglalni a szállásunkat. Ma is mellettem alszó? Mindenki. Hölgyek, urak, Barum Rally vasárnapi napján vagyunk a Szemetén gyorsasági szakaszon. Nagy küzdelmek árán elfoglaltuk a helyünket, ami full utri volt, úgyhogy nem biztos, hogy jó helyünk lesz, de majd mászkálunk a pályán verseny közben. A versenyt vezeti a Brezsik, a Máressel is történt valami, Kopecki kihullott, úgyhogy fogyatkozik a mezőny, viszont az első 7-8 autó, ha jól látom, fél percen belül van. Úgyhogy itt még bármi lehet a vége. Németh Gabiék, ha jól láttam, 13. vagy 14. helyet foglalják el. Úgyhogy nézzük meg, mit mutat ez a mai Szemetén. Mondhatni azt, hogy jó helyszínt találtunk, viszont nagyon sok ember van, így nem biztos, hogy jó felvételek vannak. Itt 2-3 bukkan van egymás után. Most jön az eleje, mármint a mezőnynek az eleje, a Brezsikék, ők valószínűleg jobban el fogják vállalni, mint akik hátrébb indultak tegnap. Azok indultak már először. Ők annyira nem tolták át, de most várjuk mindjárt a Brezsik féle brigádot. Na ez kemény volt, gyerekek. Nice. Geci. Na, lement a mai első kör itt a Szemetinen. Most egy hosszabb szünet vár ránk, 4 óra múlva, fél 3-kor fog indulni a következő gyorsasági szakasz. Addig most rögtönözni fogunk, elmegyünk, eszünk egyet, ott ihletet kapunk, aztán lehet, hogy átmegyünk a Pindulára, vagy a szervizbe, vagy a célba, valamelyiknek a céljába, meglátjuk mit hoz. Maradj velem továbbra is, és ha még nem tetted meg, akkor iratkozzál fel a csatornámra, mert nem sokára megvan a 10 000, és amikor elindítottam ezt az egészet, akkor ezt a 10 000 feliratkozót el se tudtam volna képzelni, és most már ilyen közel vagyok hozzá, úgyhogy segíts hozzá egy feliratkozással. Köszönöm. A Tarjániak! Na srácok, az a helyzet, hogy itt vagyunk a Power Stage-en. Ezt a kanyart fogjuk megnézni. Itt az előző körben a Paolo Diana becsúszott, meg egy Opeles is. Az aszfalt eléggé fel van olvadva, és itt a szurok. Valószínűleg ez nagyobb tapadást fog adni. Én szerintem, mert ahogy átsétáltam rajta, a cipém az beragadt. Szerintem az első hely sorsa az eldőlt, hiszen Eden Brezsik vezeti a versenyt 17 másodperccel, egy szakasz alatt azt nehezen lesz, nem lehet azt ledolgozni, csak hogyha hibázik egyet a Brezsik. De itt szerintem már neki nem kell feszegetni az utolsó gyorsaságén, viszont a harmadik, negyedik hely az még kérdéses, hiszen a Márcsik, illetve a Mabellini meccselnek a harmadik helyért.
Ott egy másodperc a különbség, úgyhogy ott a Mabellini szerintem be fogja húzni. De hát Márcsik valószínűleg nem fogja hagyni magát, úgyhogy itt a Power Stage-en még szerintem jó kis küzdelmek lesznek. Amin egy kicsit meglepődtem, hogy Suninen ennyire tudta tartani a lépést a csehekkel, úgyhogy az első barom rallia volt, olyan profi a csávó. Úgyhogy mindjárt kezdődik a verseny, egy 20 perc, aztán indulunk. Na mindjárt mutatom, mi a helyzet. Jó. Történt itt Milán, kérem meséljen. Nem láttam. Nem láttad? Hát nem voltam árokban, amikor értem. Hát ahogy nézem, itt a bálákat szétbombáztanak. És bement oda szembe? Na tu keď tak uvieme. A tu by se pak Na srácok, ez volt a Rally Vlog Hungary innen a Banum Rallyról. Power Stage-en zártuk a napot, figyelve az eredményeket, a Mabellini elég bomba időt jött itt az utolsó Power Stage-en, amivel bebiztosította a harmadik helyét, illetve megelőzte a Márcsikot, hiszen a Márcsik foglalta el a harmadik helyet a Power Stage előtt, a verseny pedig megnyerte Brezsik. Itt nagyon elsporolta, már a Power Stage-en 10 másodpercet kapott az első Mabellini-től, és a Suninen pedig a második lett, így a végeredmény Brezsik, Suninen és Mabellini. Úgyhogy jó, azt kell, hogy mondjam, hogy jó kis versenyen vagyunk túl. A mai első szakasz, illetve a tegnapi második kör az nekem nagyon tetszett. Remélem, hogy nektek is tetszett ez a videó, ha igen, akkor iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot és hype-oljátok a videót, illetve hogyha tetszik, amit csinálok, illetve tudsz vele azonosulni, vagy valamennyire szimpatizálsz velem, és szeretnél támogatni, akkor itt YouTube-on a köszönet gombbal tudod ezt megtenni, amivel hozzájárulsz az úti költséghez, vagy egy üdítőre meg tudsz hívni. Előre is köszönöm, találkozunk a következő videóban, szevasztok!